Gödön és a szűk környezetében tudsz olyan nagyobb volumenű projektet, ami a következő években elindul, vagy elindulhat? Én azt látom, hogy igény van rá. Néhány éve én magam is fejlesztettem egy 58 lakásos társasházat Gödön két társammal, befektető társammal, és ez Az volt az utolsó, ugye? Az volt az Orkona? Szerintem igen, az volt az utolsó. Ha pedzegettük előbb a hitelesség kérdését mondjuk egy építőipari szakembernél, egy beruházónál szerintem legalább ennyire fontos. Tehát tudom, hogy mi arccal látunk ki, mi vagyunk ennek az építői, és azt látom, hogy azért ez sokat jelentett, és nem voltak eladási problémák, tehát hogy hozzá kell tennem, hogy hihetetlen árak voltak, hogy mai szemmel még emlékszem, hogy ilyen 350 000 forintos négyzetméter árak voltak. Ez talán most nem emlékszem az évre, de talán 17 volt, és aztán utána nagyon drasztikusan megnőttek az árak, lehet, hogy nem pont a legjobb időszakban, de akkor is megértem még, tehát ez egy jó projekt volt beruházói fejjel is. Én azt látom, hogy, és ez igaz minden, nem csak Gödre, hanem ez a környékbeli agglomerációra is, hogy alapvetően egy polgármester választást tud attól bukni, hogy egyébként túlságosan túlfejleszteni a lakosság számot, mert én azt látom, hogy én születésem óta most 50 éve Gödön élek, tehát láttam, hogy csak abban az utcában én lakom, gyerekkoromban elővettem ilyen fényképeket, és láttam, hogy hány autó állt az utcán. Hát ott focizhattunk, ott semmi probléma nem volt. Ma már ez nem így működik. Ma mindenki autóval jár, nem lehet végigmenni az utcán, mert végigállnak parkolóautók, és látom azt, hogy most már hány lámpaváltásra tudok átmenni mondjuk a főúton. Hát nyilván ezzel együtt kell élni, és én azt értem, hogy aki nem ebben szocializálódott, hanem hozzá volt szokva egy ilyen élhetőbb kertvárosi hangulathoz, annak ez nem tetszik, de igény van rá. Tehát az biztos, hogy a kislakásokra egyébként erre lenne igény. Tehát